Direkt volt. Jó, szóval szerettem volna egy sztorit elmesélni, és a videó címe az az, hogy jelentőségtelivé tenni, és már elkezdtem felvenni ezt a videót, de aztán mindig összeakadt a nyelvem, úgyhogy remélem, hogy most sikerülni fog. Szóval mi az, amit annyira jelentőségtelivé tettél, hogy felkerült az elérhetetlen és a lehetetlen polcra, amit még ha kis lábujjadon is nyújtózkodsz, sem érsz el soha. Mi ez? És mit élvezel benne? És a sztori ezzel kapcsolatban történt tegnap, amikor beszélgettem egy ismerősömmel, aki éppen elmesélte, ugye volt egy ilyen friendly catch-up, és de nem catch-up, hanem ugye catching up, és hát ez a videós elemszjó. Szóval mesélte, hogy milyen üzleteket irányít mostanában, és elmesélte, hogy kocsikat importál, különböző ruhákat importál, hogy az apukájának van egy hatalmas nagy ruha forgalmazó cége, és ugye amikor látod mondjuk az Zarába, vagy a H&M-ben, hogy ugye Marokkóban készült, vagy itt készült, ott készült, mondta, hogy hát a marokkói az pont az övéké. És elkezdtünk beszélgetni így a divatról, elkezdtünk beszélgetni arról, hogy igazából nekem is tök sok cuccom van Zarából, és hogy mennyire szeretem, és valahogy feljött ez az egész jelentőségteliviség, hogy milyen jelentést tulajdonítunk annak, és ez nem zárja ki, oké? Tehát a videó nem zárja ki azt, hogy szerest a Zarába vásárolni, a H&M-ben, vagy éppen szeressél Porsche-ba ülni, oké? Tehát ez nem zárja ki, viszont egy teljesen másik térben van az, amikor választom azt, hogy valahonnan vásárolok, meg innen kell vásárolnom, mert az valamit fog jelenteni. Ugye? Akkor majd az emberek gondolnak rólam valamit, akkor majd valamilyenné válok. Ugye ezt nevezi az Access, amikor azt mondja, hogy jelentőségtelivé teszed, hogy valamilyen jelentést teszel rá, aminek nagy a jelentősége. Lehet ezt mégis soha nem hallottad lebontva, de hogy ez a lényege. Szóval bármi is történik veled, vagy bármit is szeretnél, ha ráteszed a jelentést, aminek nagyon nagy a jelentősége, akkor valójában olyan leszel, mint azok a kutyák, akik ugye az agarak, amikor kergetik a nyulat, és mondjuk ők pont elkapják, de addigra már nagyon, nagyon fáradtak, és addigra már igazából semmi sem számít. Szóval mindenhol, ahol ilyen elérhetetlenné, hajkurászósá, jelentőségtelivé tettél bármit, vagy bárkit, ott hajlandó lennél egy kicsit most így előredőlni, majd pedig hátra. Belelazulni az életbe, és megengedni magadnak, hogy oké, ha választom, akkor megveszem az Zarát, ha nem választom, akkor elmegyek túriba, mondjuk ott is van Zara. Oké, hogyha választom, akkor megveszem a Porsche-t, de ha nem választom, akkor lehet, hogy egy lakókocsit veszek. Tehát, hogy minden olyan választás, aminek nincs jelentősége, az jön abból a térből, hogy tényleg mindent lehet. És az egyik kedvenc facilitátorom mondta egyszer, így elhintette, és azóta ez ilyen, hogy mondják, ez szállóigévé vált nálam, hogy ugye mi van, ha minden ingyen van. És nagyon könnyű a mai nap is belépni egy olyan csoportba, ahol az emberek például odaajándékozzák valamit, amit nem használnak, hisz például a használati tárgyaknak is az lenne a lényege. Hát ezért ez a neve, hogy használd. Használati tárgy. Szóval mennyi használati tárgyadat például nem használod, ami csak fogja a teret és fogja az energiát, ahelyett, hogy fognád és azt mondanád, hogy oké, akkor most átnézem és kipuszolom az életemet. És megnézem azt, hogy mi az, amire valójában vágyom. Ha nincsen jelentősége, és nem jelent semmit, semmi, akkor valójában mire vágysz? És ugye ez a beszélgetés indította be bennem, hogy készítsek egy ilyen videót neked, mert ugye elkezdtünk, ahogy mondtam, a márkákról, a kocsikról beszélgetni, és ugye mondta a barátom, hogy figyelj, nekem már nincsen rajta jelentőség, nekem ezek már nem jelentenek semmit. Ugye a márka az, hogy most Louis Vuitton, vagy
tényleg a Porsche, vagy Ferrari, vagy bármi, mondta, hogy igazából már mindenféle autót vezettem, ott van, hogy ugye az apukája vezeti azt az üzletet, ami ugye aztán kiadja a Zarának, vagy a H&M-nek, vagy bármelyik márkának ugye a ruhákat. Szóval ugye bármelyiket felvehetem, és, és ugye ezekből az embereknek, ezeknek az embereknek az energiájából tudsz például energiashoppingolni, ugye, amit december 6-án este 6 órakor fogok tartani egy ilyen programot online, ami pontosan erről fog szólni, hogy hogyan érezzek valamit, amit még soha nem éltem át, és honnan tudjam, hogy mit szeretnék, amikor, ha meglátom másnál, akkor mondjuk csak az irigység jön, vagy csak az jön, hogy úristen, én ezt soha nem fogom elérni. És pontosan erről szól az energiashopping is, hogy mi az, ami tetszik, mi az, amit látok, és mit szeretnék valójában így behúzni az életembe, ugye? Szeretnék akkor ebből az energiából, amit ez a barátom mesél, hogy nincs jelentősége. Szeretnék ebből, mert azt érzem, hogy akkor vagyok valaki, mondjuk, ha márkásan öltözök. Nekem az egész gyerekkorom erről szólt. Nem tudom, ki milyen iskolába jár, de nekem az iskolában minden arról szólt, hogy milyen márkájú cipő van rajtad, milyen gyakran mentek vásárolni. Ugye szerintem ekkor indult be, bár lehet előtte is volt, ugye a 90-es években, szerintem ekkor indult be ez a valaki leszel, hogyha viselsz valamilyen márkát, vagy hogyha keresel egy bizonyos összeget, vagy bármi is. Rájössz arra, én itt az évek során rájöttem arra is, ugye 5 országban éltem, és látni a különböző kultúrákat, a különböző életszínvonalakat, hogy egyáltalán nem tesz semmilyenné a pénz, vagy az, hogy éppen mennyi van, hanem vagy valamilyen, és azt tudja felnagyítani. Szóval mindenhol, ahol jelentőségtelivé tetted a pénzt, az, hogy akkor élsz valamit, ha van pénzed, és akkor nem élsz semmit, ha nincs pénzed, és hajlandó lennél eltörölni, és meg nem teremtetté tenni. És így kiradírozni az elmédből. Jó, tehát a vizuálisoknak mutatom, hogy így ki lehet így radírozni. Jó? Tehát ha nincsen semminek jelentősége, ha semmi nem jelentőségtelivé, ha sem jelentőségteli, wow, ha semmi nem jelent semmit, ha semmi nem jelent semmit, akkor mit választasz?